Na jó, én azért elkezdeném, mert van itt még mit mesélni. Úgyhogy... Tehát akkor reményeim szerint megfogadtátok a kollega tanácsát, úgyhogy mindenki fel van lelkesen töltve oxigénnel, és minden olyan, ami szükséges ahhoz, hogy itt ezt a következő egyébként tényleg nagyon egyszerű részt, hogy mondjam, képes legyek úgy elmondani, hogy azt itt meg is értsétek. Az első felével nem lesz gond, a második szokott probléma lenni. Én nagyon jól előadom, csak nem szoktak kérni. Na, szóval... Azt hiszem, konkrétan, pont ezekkel a szavakkal még nem mondtam, de gyakorlatilag a Unix-Linux világnak ugye van egy alapelve, bármilyen erőforrás, ami a rendszerben elérhető, az file. Pont. Tehát ha valaki éppen memória, akkor igazából a memóriát eléred per dev per valamiként. Ha valaki éppen disk, akkor eléred per dev per valamiként. Soros porton, párhuzamos porton, firewire-en, tulajdonképp majdnem minden erőforrás fájként megjelenik. Innentől kezdve nyugodtan lehet azt mondani, hogy maga az egész jogosultságkezelési rendszer tökéletesen leegyszerűsíthető arra, hogy és egy adott fájlhoz, kinek milyen joga van. Na most, mint az ábra jól mutatja, azért túl nem bonyolították a dolgot, ugyanis összesen van háromféle jogosultság. Egy file olvasási, írási és keresési vagy futtatási joggal rendelkezhet. Pont. Mielőtt nekiállnátok itt hosszú tömött sorokban felsorolni az igényeket, nincs másolási jog, nincs törlési jog, nincs semmi egyéb. Mindaz, amit te esetleg meg szeretnél csinálni, azt valahogy ezzel a háromféle joggal kell lekezelni. Nem tudom ki az, aki emlékszik még a korai videó, illetve audio streaming időszakban a Real Audio csodálatos termékére, akik például bőszen magyarázták, hogy azt, amit ők streamelnek, abban az a baromi jó, hogy azt már pedig soha többet más nem tudja megnézni, meghallgatni, csak abban az adott pillanatban, amikor ők ezt streamelik, és én ott ültem és néztem ki a fejemből, bejön az a nyomorult pár bit a gépembe. Nem igaz, hogy én természetesen kellően magas jogosultsági szinten ne tudnám megoldani, hogy a memóriából leteszem fájba. Ha meg leteszem fájba, akkor nehogy már nyilván kellő tudás birtokában ne legyek képes, hogy felfogjam, hogy annak mi a formátuma, és ha tudom, hogy mi a formátum, akkor nehogy már legyen képes lejátszani. De természetesen a mai napig ez persze így működik, hogy millió olyan formátum van, amire úgy leginkább te ezt hallod. Ma csak lejátszani tudod. Nyilván, ha megfelelő hardware támogatás van, tehát ki van ötve epoxi gyantával és nem tudsz hozzányúlni, akkor persze elképzelhető, hogy tényleg nem tudsz vele mit csinálni, de azért, hogyha bekerült a gépembe, akkor azért nem biztos, hogy nem tudok én vele más csinálni. Az más kérdés, hogy tök mindegy, hogy mit akarok csinálni, hogy lehet ezt a read, write, execute 3-asba belenyomni. Tehát például triviálisan az, hogy na jó, van lehetőség ezeknek az átállítására? Van. Helyes, és akkor ez milyen jog? Hogy fér ebbe bele? Van lehetőség arra,
hogy töröljek fájt. Hát ha nem lenne, nem hangzott volna az elem parancs. Nagyszerű, akkor azt a read write execute-ból mégis milyen jogszabályoz? Tehát igazából a probléma az, hogy olyannyira le van egyszerűsítve, hogy bizonyos ilyen majdhogy nem napi feladatokhoz kicsit meg kell az embernek a fantáziáját erőltetnie, hogy rájöjjön, hogy amit én szeretnék csinálni, azt miért konkrétan azzal a joggal olyan módon lehet megcsinálni. De bármilyen kínos, itt három jog van. Na most, az ábrára földobtam, de azért nagyon-nagyon mélységekben nem szeretnék belemenni, hogy azon túlmenően, hogy van ez a olvasom, írom, futtatom, vagy olvasom, írom, keresem, ez majd tisztázom. Jogosultság, ezen kívül van még három speciális, szintén a jogosultsági kategóriába sorolt jogosultsági beállítás, mint látható, nagyon barátságos nevük van, az egyiket úgy hívják, hogy set user ID, vagy SUID, másikat úgy, hogy set group ID, az SG-d, és a harmadikat úgy, hogy sticky. Ebből az a jó, hogy legalább a harmadiknak van értelme, mert ugye ez azt jelenti, hogy ragadós. Na most, a lényeg, mivel a többivel fogunk a folytatásban játszadozni, úgyhogy ezekről annyit, normál körülmények között ezt a három speciális bitet általában csak a rendszergazda szokta piszkálni. Félreértés ne essék, állíthatja rendszergazda jog nélkül is az ember. Ennek ellenére nem szokták. És attól függően jelent vagy nem jelent valamit az adott bit, hogy te most egy közönséges fájlon, vagy éppen egy könyvtáron állítod. Gyakorlatilag a SUID és SGID biteket közönséges fájlokon szokták használni, és a jogosultság kiterjesztésnek egy eléggé sajátos módja. Szerintem nem mondok újdonságot azzal, amikor azt mondom, hogy van egy olyan parancs, hogy runas, rémlik, beállítás függvénye, hogy hogy dolgozik. Na most ennek megfelelő parancs persze a Unix-os, Linux-os világban is van, lesz is róla hamarosan szó. A lényeg, hogy ennek a fajta, ahhoz, hogy csináljunk valamit, ehhez megkérdezünk valamilyen extra információt, tipikusan ugye adjuk meg a rendszergazda, vagy az ilyen, vagy olyan, vagy amolyan felhasználó jelszavát, ezt, azt, amaz, valami autentikációs token, hogy elegánsak legyünk. Szóval ennek egy hátulütője van, nem igazán kényelmesen automatizálható. Az lenne az ideális, hogyha meg tudnám csinálni azt, hogy az a konkrét szoftver, anélkül, hogy nekem bele kéne avatkoznom bármilyen módon a kutatásába, automatikusan ilyen-olyan-olyan emelt, vagy legalábbis másmilyen privilégium szinten futna. Na most gyakorlatilag ez a bizonyos SetUID és SetGID bit erre szolgál. Eddig nem volt róla szó, csak azon a szinten, hogy amikor te bejelentkezel a rendszerbe, akkor te ehhez egy login névjelszópárost használsz, és sehol nem hangzott el, hogy is a saját nevedben tevékenykedsz. Na most ez a SetUID, illetve SetGID, mint speciális jogosultsági bitek arra szolgálnak, hogy bizonyos programokat tartalmazó fájlokon beállíthatom ezt a SetUID vagy SetGID bitet, és ebben a pillanatban, amennyiben valaki ezt a konkrét programot futtatja, akkor már is az történik, hogy nem a saját nevében fog futni, hanem valaki másnak a nevében. Itt a kettő közötti különbség. SetUID esetén a program más felhasználó nevében, technikailag ugye más felhasználó jogaival fog futni, SetGID esetében pedig más felhasználói csoport jogaival fog futni. Magyarul, mivel az egész hozzáférés a alapja, hogy te ki vagy, és amihez hozzáférsz, az kinek milyen jogosultságot biztosít, innentől kezdve előfordulhat, hogy te futtathatsz olyan műveletet, ami olyasmit csinál, amit egyébként neked konkrétan nem lenne szabad. Egyszerűen azért, mert a futás során nem a te jogaiddal, hanem valaki másnak a jogaival intézi ezt a bizonyos műveletet. Mondok egy eléggé triviális és egyébként eléggé klasszikus példát rá. Ugye itt az elején volt egy lista a 7 meglehetősen primitív alapparancsról, és mondtam, hogy sikerült lehagynom belőle a legfontosabbat, a passwordet.
Erről ugye csak annyit, ami nem hangzott el, hogy valahol van a rendszerben egy file, amiben a jelszavaknak valamilyen kódolt formája tárolódik. Na most, ha ez a file bárki számára hozzáférhető, akkor ez ugye annyit jelent, hogy nekem lehetőségem lenne arra, hogy én 28. senkiként mondjuk módosítsam másnak a jelszavát. Ez azért lássuk be, nem egy feltétlenül megengedhető művelet. Tovább megyek, mivel ebben a fájlban más infók is vannak, hogyha ezt a fájlt én 28. senkiként mindenféle korlátozások nélkül tudnám módosítani, akkor lehet, hogy annál is érdekesebb dolgokat tudnék csinálni, mint hogy a kollégának átállítom a jelszavát, és ezzel boldog remélem, hogy nem tud többet bejelentkezni. Mivel ez egy meglehetősen veszélyes probléma, ezért a módszer roppant egyszerű. A file, ami ezeket az adatokat tárolja, olvasható ugyan, de nem módosítható bárki számára. Innentől kezdve jöhet a következő pont, akkor ha én látom azt a fájlt, akkor ki tudom belőle nyerni az ő jelszavát. Nem véletlenül mondtam, hogy valamilyen kódolt formában tárolódik. Ami persze még mindig nem tökéletes védelem, mert a kódolási algoritmus ismert, tehát különböző trükkökkel lehetne támadni. Ezért aztán ma a dolog egy fokkal ennél persze bonyolultabb, ma már a fájl gyakorlatilag senki számára még csak nem is olvasható. Nem csak az, hogy nem módosítható. És innentől kezdve előáll egy kettős probléma. Van egy fájl, ami tárolja minden felhasználó jelszavát. Ezzel szemben van egy olyan parancs, amivel mindenki legalább a saját jelszavát tudja módosítani. Érdekes módon a fájl senki számára nem módosítható. Akkor ez némileg ellentmondás. Ott a fájl, ami nem módosítható, de én mégis tudom. Ott a fájl, ami senki számára nem olvasható, ennek ellenére a bejelentkezés során a rendszer mégis képes arra, hogy az általam megépelt jelszót, meg az abban letároltat valahogy összevesse. Technikailag ugye arról van szó, különböző pontokban, különböző jogosultságokkal történnek a műveletek. A bejelentkezés egy korai szakaszában a rendszer automatikusan emelt privilégium szinten fut, joga van a bejelentkezési mechanizmusnak kinyerni onnan a jelszót. Akkor, amikor eldöntött mindent, akkor gyakorlatilag ez a privilégium megszűnik, onnantól kezdve én nem tudom beolvasni a jelszót. Még a kódoltat sem. Akkor, amikor te kézzel módosítani akarod a fájlt, nem megy, mert a fájlra nincs írásjogod. Ellenben, amikor az kellően előkészített szoftverrel akarod módosítani, a password parancsal, akkor ő egy setuid, más megvalósításokban egy segítbit beállításának segítségével maga az a konkrét parancs emelt privilégium szinttel fut valamilyen felhasználó nevében, vagy valamilyen csoport nevében, akinek aztán mégiscsak van. Na most ez persze változatlanul eléggé erőteljesen ellentmondásos, mert ha egyszer senkinek nincs joga, akkor nincs olyan, hogy emelt privilégium szint, és mégiscsak van. Úgyhogy sajnos a jogosultságkezelés nulladik pontja. Atya úristen van. Pont. Következésképpen rendszergazda jogosultság esetén nincs igazából olyan, hogy jogosultságkezelés. Félreértés ne essék. Vannak olyan környezetek, ahol ez a fajta szemlélet nem elegendő, ezért aztán akinek kell, tud Linuxon ad abszurdum olyat is csinálni, hogy még a rendszergazdára is legyenek érvényesek ilyen a jogosultsági beállítása. De mondjuk az egy, hogy is mondjam, három szinten följebb levő konfigurációt igényel, úgyhogy egyelőre maradjunk annyiba, hogy nincs. Az az alapelv, hogy a rendszergazdának mindenhez joga van. Pont. És az esetek többségében emelt privilégium szint alatt konkrétan ennyit értenek, hogy rendszergazda jogaival történik egy adott művelet. Azaz, a fájlokon beállított setuid azt jelenti, hogy a fájl eddig nem hangoztatott tulajdonosának a nevében csinálsz valamit. Mit ad Isten? Tipikusan a password parancsot tartalmazó fájl, az rendszergazda tulajdonában van, és be van állítva a setuid. Tehát amikor a password parancs fut,
akkor te tulajdonképp rendszergazda jogokkal rendelkezel, csak mivel a program elég rendesen körbevásta az, hogy te mit tehetsz meg, gyakorlatilag a joga és útságot korlátozódik arra, hogy és igen, jogod van a jelszótáló adatbázisba beletúrni, és a saját régi jelszavadat kicserélni egy másikra, és nincs jogod a más funkcióra. De emlékezzél rá, tegnap mondtam, hogy a password parancsot rendszergazda futtathatja úgy is, hogy password és egy másik felhasználó nevében, és úgy más felhasználónak is módosíthatom a jelszavát. Ez megint egy, hogy N ellenőrzést végrehajt, és azt mondja, hogy minden stimmel, na jó, akkor annak az egy felhasználó, azt az egyetlen paraméterét módosíthatod. De semmi egyebet nem. Természetesen hibás programok előfordulnak, voltak is ilyenek a történelemben. Tehát önmagában mondjuk egy biztonsági szakember már magát attól a haját tépi, hogy mi az, hogy létezik olyan, hogy setuid, és a rendszer tele van ilyen extra privilégiumokat nyújtó szoftverekkel. Nagyon sok esetben azzal kezdik, hogy na jó, hát akkor ezeket szűrjük, dobáljuk ki a fölöslegeset, illetve mondtam, be lehet állítani azért ennél komolyabb biztonsági rendszereket, és akkor azokkal tovább védik a dolgot. Na most, tehát van minden fájl, van minden fájlnak, ugye utaltam már rá, tulajdonosa, van minden fájlnak csoport tulajdonosa, erre ugye én nem utaltam, és minden egyes fájlhoz összesen háromféle jog lehet, olvasási, írási és futtatási vagy keresési. A felhasználókat kategorizáljuk. Minden fájlról nézve, annak a felhasználónak van a tulaja. Ezt majd a későbbiekben látható, valahol szimbolikusan betűvel user jelöli. Eléggé hülyeség, hogy nem ownernek, ha már egyébként tulajdonosnak mondják, hagyomány. Minden fájlnak van ugye csoport tulajdonosa. Mit ad Isten? G betűvel, természetesen a group szóval adódóan szokták jelölni, ahol erre szükség van. És a kategorizálásnak itt vége is van, mert van az, hogy a fájl tulaja, van az, hogy a fájl csoportja, és van az összes egyéb felhasználó a rendszerben. Értsd, olyan felhasználó, aki nem a tulaj, illetve olyan felhasználó, aki nem tagja a fájl csoportjának az adott rendszeren belül. Ezt az egyszerűség kedvéért a szövegben other jelöljük. És az előző jogosultsági rendszer egy picikét bonyolultabban megfogalmazva, erre a három kategóriára lehet külön-külön beállítani az előbb elhangzott háromféle jogosultságot. Tehát külön van vagy nincs olvasási, írási és futtatási joga a tulajnak. Külön van, vagy nincs olvasási, írás és futtatási joga a csoporttagoknak. És külön van olvasási, írás vagy futtatási joga a összes egyéb néhány tízezer felhasználónak. Innentől kezdve, amikor bármiféle hozzáférés történik, akkor jön egy ellenőrzés. Én az egyszerűség kedvéért U felhasználó vagyok, és a G csoportba tartozom. Hozzányúlok egy fájlhoz, valamilyen módon. Például megépelem azt a parancsot, hogy eles. Mi történik? A rendszer valahonnan előkeresi azt a fájlt, ami az eles programot tartalmazza, és megpróbálja futtatni. Kitalálható, hogy ehhez nyilvánvalóan futtatási jog kell. Tehát mi történik? Megtalálja a fájlt, és ellenőrzi. Te, mint U nevű felhasználó, te vagy-e az adott fájl tulajdonosaként beállítva? Amennyiben igen, akkor itt a rendszer tovább már nem keresgél, mert megtalálta azt a kategóriát, akinek a jogai döntik el, hogy most szabad, vagy nem szabad az adott műveletet. Mit ad Isten, az esetek többségében normál felhasználó nem tulajdonosa az eles bináris tartalmazó fájlokat. Tehát, amennyiben a vizsgálat azt mondja, hogy nem vagy a tulaja, akkor jön a következő lépés. Kikeresi, hogy a fájlnak mi a csoport tulajdonosa, és megvizsgálja, ne adj Úristen tagja vagy az adott csoportnak. És ha igen, akkor köszöni, megtalálta a megfelelő kategóriát. Abban az esetben, ha nem vagyok tulaja, nem vagyok csoporttag, akkor jön az, hogy ja jó, bocs, van egy olyan, hogy a maradék elv. Tehát ennek az ugye előzőekben
other-nek, vagy az összes többinek minősített felhasználóra vonatkozó jogok azok, amik eldöntik, hogy te most tényleg megteheted vagy nem. Tehát tulaj, ha nem a tulaj, csoport, és ha még csoportnak te vagy, akkor ugye a maradék elv az, ami eldönt, hogy szabad vagy nem. Tehát kiderült, hogy ebből a háromból melyik vonatkozik az adott pillanatban rám, illetve az adott, erre az éppen kezelt fájra. Rendben, mit akarsz csinálni? Ugye futtatni akarom az eles parancsot, ebben az esetben nyilván futtatást keresek. Tehát a rendszer ellenőrzi, hogy tehát te mint tulaj, vagy te mint csoporttag, vagy te mint ugye a maradék, rendelkezel ebből a három jogból, read, write, execute, a megfelelővel, futtatás esetén azzal, hogy execute. Nem rendelkezel? Ja, köszönjük szépen. Hiba üzenet, permission denied, vagy valami ehhez hasonló, ugye jogosultsági problémára utaló információ, és itt befejeződik a művelet. Nyilván, amikor azt mondom, hogy cat file név, akkor logikusan a cat indításához ugye futtatási jog kell, de az adott file olvasásához meg az adott file olvasási joga. Magyarul ugye nem egyetlen dolgot, hanem ott már két dolgot ellenőriz a rendszer szépen sorba. Először azt, hogy el tudta indítani a getet, és ha sikerült, akkor majd amikor ő ki akarja olvasni annak a fájlnak a tartalmát, akkor azt, hogy és van-e hozzá jogod? Megint ugyanúgy, hogy te, aki a programot futtatod, tulaja vagy-e a fájlnak, vagy a csoporttagja vagy, vagy éppen ugye a maradékba tartozik. Na most, ezek után tehát három különböző kategóriának állítható összesen háromféle jog. Mert ugye tulaj read write execute, vagy csoport read write execute, vagy ugye az egyéb kategória read write execute joga. Kérdés még mindig ugye az, hogy mit jelentenek tulajdonképp ezek a jogok, hogy kell azokat a funkciókat értelmezni, amire nincs önálló jog. Ugyebár kivételként az előbb már elhangzott, hogy a rendszergazda jogosultságú felhasználó számára, kicsit leegyszerűsítve, a jogosultságok nem érvényesek. Természetesen hozzátartozik az igazsághoz, hogy korlátok itt is vannak. Attól, hogy jogom van rá, nem biztos, hogy meg tudom csinálni. Valami épp elmélyű példa. Jogom van arra, hogy írjak a CD-re, de sajnos nem írható lemez van berakva. Rendszer jogosultsági mechanizmus a szó nélkül engedi, majd aztán a hardware behint, hogy hát ez nem nyert. Gyakorlatilag így kell értelmezni. Na most, ahogyan a rendszergazda az kivétel abban az értelemben, hogy rá tulajdonképpen a jogok nem hatnak, ugyanúgy a rendszergazda kivétel abban az értelemben is, hogy nem csak az nem hat, hogy most read-write, hanem igazából egyéb szinten sincs rá hatás. Tehát például, ha bárki számára, tulajcsoport egyéb számára nincs futtatási, nem jó, ha bárki számára van futtatási jog egy adott fájlra, akkor az a rendszer az a számára futtatható. Még nyilván minden egyéb felhasználónál ez azon múlik, hogy ő ugye jogosultsági kategória során melyikbe pottyan be, abba melyiknek van, vagy abba melyiknek nincs. Vagy említettem, hogy hogyan lehet ezeket a jogosultságot állítani, kinek a joga az, hogy ezeket a jogosultságot állítsa. A válasz egyszerű. Ez minden esetben joga a rendszergazdának. Tehát nincs erre vonatkozó jog, mert az erre vonatkozó jogot úgy hívják, hogy én vagyok az Atya Úristen. Nekem a jogom adott. Az más kérdés, hogy egy aprósággal ki van bővítve, a fájl mindenkori tulajdonosának ugyanez a joga adott. Oké, hogy tudom átállítani? Válasz egyszerű. Átadom a tulajdonlás jogát. Tehát, ha valami módon meg tudom oldani a fájl holnaptól ne az enyém legyen, hanem a tiéd,
akkor én elveszítem azt a jogot, hogy a jogosultságomat módosítsam, te meg megkapod ezt a jogot. Teljes mértékben függetlenül a read, write, illetve execute jogoktól. Na most. Read jog. Felsoroltam 7 különböző fájtípust. A táblázat, amit nem rajzoltam föl, az roppant egyszerű. Mindenütt azt jelenti, amit a név mond. Tehát, közönséges fájl esetén a read jog azt jelenti, hogy megnézhetem a fájl tartalmát. Ez azért annyira nem bonyolult. Könyvtár típusú esetén a jog azt jelenti, hogy megnézhetem a könyvtár tartalmát. Lefordítsam. Kiadható az a parancs, hogy LS könyvtár név. Vigyázat! Nem mondtam egyéb opciót. Speciál LS-R, ami ugye a listázás sorrendjét változtatja. Az mondható, LS-D, ami még csak nem is a könyvtár tartalmát akarja megjelenteni, az megadható. LS-A, ami azt mondja, hogy ugye a rejtett fájlokat is látni akarom, az megadható. De például LS-L nem biztos, hogy sikeres lesz, ha a könyvtáron kizárólag az olvasási jog van érvényben. Szimbolikus link esetén az olvasási jognak úgy körülbelül nulla jelentősége van. Egyébként persze azt jelenti, amit jelent, hogy látom a szimbolikus link tartalmát. Most ez nem hangzott el. A szimbolikus link típusú fájl tartalma az ő általad hivatkozott fájl neve. Ebből viszonylag könnyű kideríteni, hogy ha a szimbolikus linkre van olvasási jog, akkor elérem a rajta keresztül hivatkozott fájlt, mert ki tudom bányászni a nevét. Ha a szimbolikus linkre nincs olvasási jog, akkor nem tudom, hogy ő mire hivatkozik, következésképpen nem érem el a fájlt. Más kérdés, hogy ezt nem szokták tudni és nem szokták használni, mert átlag rendszergazdának gőze nincs, hogy a szimbolikus linkkel hogyan kéne jogosultságot állítani. Innentől kezdve meg kit érdekel. Én általában szoktam mondani, ha annyit megjegyzem, hogy a szimbolikus linknek minden jogot adott, akkor ezzel elég jó közelítéssel használtam. Említettem ugye azt, hogy van kétféle periféria elérésre szolgáló fájltípus, illetve két ilyen kommunikációs fájltípus. A read jog azt jelenti, amit a név mond. Periféria esetén a read jog azt jelenti, hogy jogom van attól az adott hardvertől információt kinyerni. Nyilván feltételezve, hogy az adott hardver erre hajlandó. Klasszikus, buta, régi, párhuzamos portos nyomtató, rá van dugva a gépre, van hozzá eszközfájl. De tök fölösleges olvasni, mert a nyomtatók ritkán szoktak. A szó klasszikus értelmében megfogalmazott adott küldeni. Természetesen vannak intelligensebb nyomtatók, nem csak párhuzamos port, és így tovább, státuszinformáció, tehát ilyen értelemben ez egy kicsit csalóka példámat. A két kommunikációra, ugye egyirányú, illetve kétirányú kommunikációra szolgáló fájltípus, tehát lényeg azt jelenti, hogy van jogom a kommunikációban, mint hallgató részt venni. Tehát ha valaki oda küld adatot, akkor én azt el tudom venni. Eddig oké? Okay? Jó. Write jog. Megdöbbentő módon azt jelenti, amit a neve mond. Azaz, közönséges fájl esetén jogosult vagyok arra, hogy a tartalmát módosítsam. Nem tudom, mennyire világos, ez a két jog egymástól független. Azaz simán lehet azt, hogy a fájlnak van írási joga, de nincs olvasási joga. Jó ez valamire? Hát legalábbis vita tárgya, hogy valójában mennyire használható. Ugyanis mit jelent az, hogy módosíthatom? Jelenti a következőt, a már meglevő adatokhoz hozzáfűzök valamit. Jelenti azt, hogy a már meglevő adatokból valamit elveszek. És jelenti nyilván azt is, hogy a már meglevő adatok egy részét módosítom. Lehet rajta vitatkozni, nincsen olyan, hogy csak hozzáírási jogod van. Felülírási jogod már nincs.
Ezért is mondtam, hogy az előző példa eléggé kérdéses. Ugyanis például egy gyakori elv azt mondani, hogy egy napló, amiben különböző eseményeket jelzünk, az tökéletes példája annak, amikor jogod kell, hogy legyen, hogy írjad, de ne haragudjál, semmi közöd nincs benne, hogy más mit írt bele. Tökéletes példa. Kivéve, hogyha egyszer a jogosultság biztosítja a felülírást, akkor azt mondom, hogy tudod mit, nekem nem jutott az információ, dögölj meg, neked se jusson. És fölülírom az információt, következésképpen klasszikus értelemben szép példa, mert eltettő. Nincs valódi értelme egy ilyen beállításnak, csak nagyon-nagyon körbevástyázva. Speciálisan előkészített szoftver, ami kizárólag azt hajlandó megcsinálni, hogy például nem írja fölül, csak hozzáír az adatokat. Ilyen esetben elképzelhető ez a beállítás, gyakorlatban. Na most, általában ugye azt úgy szokták megfogalmazni, hogy hát bocs, ha csak írási jogon van, de olvasási nincs, akkor nem tudom szerkeszteni. Természetesen a szó klasszikus értelmében ez igaz, kivéve, hogyha most fognám a filctollat, bekötném a szememet, oda tapogatóznék a táblához, és elkezdenék rá firkálni. Olvasás nélkül tudtam módosítani. És teljesen mindegy, hogy mi volt a táblán, én azt fölül tudtam volna bírálni. Azaz valóban a legtöbb szövegszerkesztő program rendkívül csúnyákat mondhat, te megpróbálsz egy amúgy olvashatatlan fájlt szerkeszteni, akkor, ha a fájl egyébként írható. Nyilvánvaló módon, ha nem írható, akkor is. Viszont az, hogy nem olvasható, nem jelenti azt, hogy nem tud módosítani. Azt jelenti, hogy nem hétköznapi eszközökkel. Ilyen vakon tapogatózva igenis meg tud csinálni. Na most, a könyvtárat most egy picit tegyük félre, és ha véletlenül elfelejtem, köszönjük. Nézzük a többi fájltípust. Szimbolikus link, megdöbbentő módon, körülbelül semmit nem jelent. Eszközfájl írása mit jelent? Van jogom adatot küldeni az adott perifériának, aki ugye vagy csinál vele valamit, vagy nem. Nyilvánvaló módon. Itt is ugyanaz érvényes, hogy lehet találni azért olyan perifériát, ami egyirányú kommunikációt végez. Mérőműszer. Ő csak köpi az adatokat. Sokra nem megy azzal, hogy a hozzátartozó eszközfájlnak van írásjoga, te meg küldözgetsz neki infót, mert ő nem foglalkozik vele egyszerűen. Kommunikációs fájltípusok. Ugyanaz, mint ami a névből adódik. Jogom van a kommunikációban, adott esetben adat szolgáltatóként részt venni, tehát én írhatom azt az adatot, amit a csövön, vagy a szokett túlsó végén ülő program elkap. Na most, akkor térjünk vissza a könyvtárra, ugyanis itt szokott az emberek elméje egy kicsit összeborulni. Mi van egy könyvtárban? Technikailag nem hangzott el, de gyakorlatilag fájlnevek. Csak fájlnevek, illetve egy apró információ még mellette van, az a gyönyörű e-book number, ez még a könyvtárnak valóban a része. Tehát egy könyvtár áll inodszám név jellegű bejegyzésekből. Innentől kezdve, amikor azt mondom, hogy módosítom a könyvtárat, akkor ezeket tudom módosítani. Na most, az inódszámot nem véletlenül nem szeretik tanítani, mert nincs hozzá sok közünk. Addig, amíg gáz nincs, addig az engem nem érdekel. Megnyugtat a tény, az inódszámot nem tud változtatni. Nem azért, mert nem értesz hozzá, hanem mert nincs rá eszköz. A rendszer valamilyen algoritmussal azt mondja, ez a fájl, amit most létrehoztam, milyen számot kap. Pont kész. Ennyi. Gyakorlatilag arra sincs eszköz, hogy előírjam neki, hogy már pedig én szeretném az 50 000-est. Hát ez nem befolyásolható info, következésképpen nyilván nem tudom módosítani. Ellenben a név az nem ez a kategória. Volt egy meglehetősen alapszintű parancs, úgy hívták, hogy move. Mondtam, az egyik funkciója az átnevezés. De ez pontosan az, átírom a két információból, ami tárolódik, az egyiket, a nevét. Tehát, ha például egy könyvtáron van írási jog, akkor jogom van a könyvtáron belül bármely fájt átnevezni. És remélem elég egyértelmű volt, ehhez köze nincs a fájnak.
vagy a file bármely jogának. Ez a file bejegyzést tartalmazó objektum módosítását, magyarul a könyvtár írásjogát, illetve létét, illetve hiányát igényli, illetve azaz, ami szükséges ahhoz, hogy ez a művelet menjen. Na most, természetszerűleg, ha egy könyvtáron írásjog van, akkor az is lehetőség, hogy egy új bejegyzést hozok létre. Én megadom, hogy ilyen nevű bejegyzést szeretnék ebben a könyvtárban. És mint említettem, a rendszer majd automatikusan generál hozzá egy ajánlott számot. Azaz, írható könyvtár esetén van jogom fájlt létrehozni. És ugye lassan reményeim szerint mindenkinek leesik, hogy egy lépés van hátra. Ha van írásjogom a könyvtárra, akkor egy benne meglevő bejegyzést ki tudok takarítani. Azaz, file törlésének joga az a file bejegyzést tartalmazó könyvtár írásjoga. Pont. Ami természetszerűen maga után vonja azt a trivialitást, hogy egy adott könyvtárban két különböző fájlra vagy van mind a kettőre törlési jogom, írható a könyvtár, vagy egyikre sincs törlési jogom, nem írható a könyvtár. Nincs önálló fájl törlési jog. Na most, folytassuk tovább. Ugye van még egy jog, keresés vagy futtatás, már eleve milyen maraság, két különböző néven illetem. Eléggé furcsa, de a dolog úgy néz ki. Futtatási jognak hívják közönséges fájlok esetén, és megdöbbentő módon azt jelenti, amit a név ad. Azaz, Linuxos, Unixos világban attól program a program, hogy az programot tartalmazó fájl futtatási joggal rendelkezik. Pont. Nem attól, hogy úgy hívjuk, hogy low.bat. Nem attól, hogy az a neve, hogy ls.exe. Hanem attól, hogy valahol valaki beállított egy futtatási jogot. Ennyi az egész. Levettem a futtatási jogot, nem fut. Kvázi nem program. Ennek persze vannak triviális következményei. Bárki megteheti azt, hogy veszi kedvenc LibreOffice szövegszerkesztőjét, megír benne egy gyönyörű szép szöveges fájlt, lementi, és bebillenti rajta a futtatási bitet. És azt mondja, hogy már is csináltam egy programot. Nagy eséllyel az ODT-t a Linux nem annyira fogja érteni. Azaz meg lehet próbálni, és valószínűleg az indítás után elég rövid időn belül meg fogod kapni a Syntax error, hiba üzenetet. Ugyanis a rendszer hasonlóan ahhoz, ahogy a bat, exe, com és társai működtek, másképp futtat egy programot, ha a belső struktúrája ilyen, olyan vagy amolyan. Na most a ODT file belső struktúrájára valószínűleg azt fogja mondani, hogy elképzelésem sincs, hogy ezt hogy kell futtatni, úgyhogy ez egy parancs file. Tehát mintha te fognál egy word.exe-t, rename word.bat, és ha szerencsém van, akkor valami hasonló maraságot fogsz kapni. Természetesen nem állítom, hogy a tökéletesen tisztában van, hogy a Microsoft előtt hogy működik. Linuxos környezetben ez így. Ha valami bináris fájlra beállítod a futtatási bitet, akkor elindítani elindíthatod, de hogy valódi értelme lesz-e az erősen kérdés. Na most, tovább megyünk. Könyvtár. Hopp, ugyanazt az izét itt már nem kutatási, hanem keresési jognak hívják. Okaroppant prózai. Ez biztosítja azt a jogot, hogy te keressél abban az adott könyvtárban. Ez egy kicsit olyan furcsa megfogalmazás. Az előbb elhangzott, hogyha a könyvtárra való olvasási jogom, tudok mondani erest. Látszólag, tehát tudok keresni. De a kettő között van lényeges különbség. Az egyik esetben lekérdezem, hogy milyen nevű fájlok vannak, a másik esetben azt mondom, hogy én megmondom, hogy én egy ilyen nevű fájlt keresek. Keressük meg. Azaz, ha a könyvtáron nincs csak
olvasási jog, akkor látom, hogy mi van benne. De hiába látom, mert hiába adom meg a nevét, az operációs rendszer nem tudja megkeresni. Lefordítom, látni látod, de mézes madzag, nem tudsz vele kezdeni semmit. Hiába próbálkozol bármivel, az oprendszer jogosultsági problémára hivatkozva nem teszi lehetővé, hogy te elérd magát az adatot, amit egyébként látsz, ott van az orrod előtt. Fordítva, ha a könyvtáron csak futtatási, bocsánat, keresési jog van, ellenben olvasási jog nincs, akkor ugye hiába próbálkozol az LS-sel, mert nem fog működni, mert ahhoz kellene az olvasási jog. Viszont ha valahonnan tudod, hogy ott van az a fájl, akkor meg tudod a rendszerrel kerestetni. Azaz, azt, hogy egy könyvtár csak olvasható, de nem kereshető, általában arra használják föl, hogy be nekem van. Másra nem jó. Tehát föl tudom mutatni, és nem érek hozzá. Nem tudok vele mit kezdeni, mert a keresési jog hiány nem tudok vele mit kezdeni. Ellenben azt, hogy a könyvtárra van olvasás, vagy csak keresési jog, de nincs olvasási jog, az egy általános környezetben egy viszonylag jónak tűnő elrejtése a dolgoknak. Miért? Mert meg kéne mondanod, hogy mi az a fájl, amit te el akarsz érni, de hát nem tudod, hogy mi a neve. Na most, aki esetleg ismeri a Joker karaktereket, megnyugtatom, azzal sem tudom megadni, mert az is úgy működik, hogy előtte összeszedi a fájl neveket, ami az ugye kéne az olvasási jog. Magyarul, akinek megmondom, hogy mi van ott, az meg tudja találni, mert hivatkozik az általam megadott névre, és a keresési jog alapján a rendszer elő tudja keresni. Oké, miért mondtam azt, hogy ez egy viszonylag jó, egy hót közönséges környezetben használható módszer arra, hogy eldugjak valamit? Hát ha nem tudod a nevét, mert nem tudod olvasni, akkor miért mondom azt, hogy ez nem 100%-os módszer arra, hogy elrejtsek előled valamit? Próbálkozzunk! Van-e benne A nevű fájl? A rendszer nem tudja, hogy te azért próbálkozol az A nevű fájlal, mert tudod, hogy ez a neve, vagy azért, mert a hasadra ütöttél. Tehát mi történik? A keresési jog birtokában megpróbálja megkeresni az A nevű fájlt. Mi történik? Ott van, megtaláltad, nincs ott, hiba üzenet. Jó, próbáljuk a B nevű fájlt. A C-t, a D-t, az E-t, az F-et, XYZ-t. Próbáljuk az A-t. Az AB-t, az AC-t, a BA-t, a BB-t, a BC-t. Mondjam végig. Ugye annyit tudunk, hogy fájlnévben minden létező karakter lehet, amely karaktereket ugye hagyományosan egy byte-on szoktak ábrázolni. Ez ugye bár 256 különböző érték, ebből egyébként csalás van, mert két karakter nem megengedett, az egyiket kell tudnotok, a másikat egyáltalán nem. Amit kell tudnotok, az a tört vonal, ami ugye nem fájnév része, hanem elérési útvonal része. Elég vicces lenne, hogyha megengedném az A per B nevű fájt az aktuális könyvtárban, különböztesd meg az aktuális könyvtár A könyvtárának B nevű fájjától. Nyilván tehát a tört vonal fájnévben nem lehet. Oké? 255 karakter lehet a fájlnévben. És ezen kívül nem kell tudnotok, de a nulla byte, a nulla értékű byte szintén nem szerepelhet fájlnévben. Azaz 254 féle különböző karakter lehet egy fájlnévben. Na most ugye bár fájlnév lehet egy karakteres hosszú, hányan vannak? Az előbb számoltuk ki 254-en. Fájl lehet két karakteres hosszú nevű, hányan vannak? 254 a négyzeten. Lehet három karakteres hosszú. Köbön. 256 karakter hosszú. 254 a 256-on. Mert egy átlag matematikus azt mondja, hogy ez eléggé nagyon-nagyon rossz dolog,
mert véges. Egy átok földi alondó azt mondja, hogy nem baj, mert esélytelen vagyok végigpróbálni. Következésképpen, amennyiben nem iszonyatosan bonyolult, iszonyatosan hosszú, hülyébnél hülye fájneveket használsz, akkor viszonylag könnyen véletlenszerű próbálgatással meg lehet keresni. Ha a fájl egy amúgy csak kereshető könyvtárban van, olvasási jog nélkül is. Nyilván, ha tényleg ilyen 200 karakter hosszú és kontroll karaktertől mindenféle egyéb vacakig van a fájl névben, akkor nehezebb a dolga az illetőnek. Főleg akkor, ha tényleg úgy próbálja, hogy kezdjük az egy karaktereseket, a kettőt, a háromat, a négyet, az ötöt, így eltart egy darabig, és ebben az esetben reálisan a büdös életben nem fog vele végezni. De a gyakorlatban nem valódi védelem, tehát óvatosan. Azaz, leegyszerűsítve egy könyvtárra, vagy legyen keresési jog és olvasási jog, látom is, hogy mi van benne, mert el is érem, vagy egyik se, mert igazából egyik sem jó, ha a másik hiányzik. Na most, ez eddig mennyire volt érthető? Látszólag. Oké? Okay? Egy olyan kérdés, hogy mi van, ha egy könyvtárra van olvasási írás jog, de keresés nincs? Hát ez egy elég érdekes dolog, úgyhogy egy pici aprósággal kiegészítem az előzőt. Konkrétan a keresési jog, az, mint mondtam, arra szolgál, hogy elérjed a benne levő fájlt. Technikailag a dolog úgy működik, hogy a keresési jog szükséges az inódnak, magának az eléréséhez. Azaz, ha van rá olvasási írási jog, látod a benne levő fájlt, de semmit nem tudsz vele kezdeni, mert azt, hogy mit kezdhetsz, arra abba még beleszól a fájl saját joga, amely jog viszont az inódban tárolódik, azt meg nem éred el a keresési jog nélkül, és teljesen váratlan módon itt éppen logikusan működik a rendszer. Ha nem tudom ellenőrizni a jogosultságot, akkor nem válaszolunk, jó van, hanem azt mondjuk, hogy bocs, nem megy. Tehát nem tudsz csinálni semmit, mert bármit akarnál csinálni, ahhoz hozzá kéne férned a fájlokhoz magukhoz. Az meg nem megy. No, egy fél pillanat. Addig én közben visszaéleztem.